Pünkösd ünnepén Spányi Antal székesfehérvári püspök 70 fiatalnak szolgáltatta ki a birmálás szentségét a Szent István király székesegyházban. Székesfehérvár közös birmálási ünnepén Ugrics Tamás pasztorális helynök kérte a főpásztort a szentség kiszolgáltatására. Köszönöm, hogy a birmálás kegyelmét püspök atya ezen a szent ünnepen fiataljaim számára kiszolgáltatja. A lélek, amely Krisztus lelke, amely a keresztény felnőtt nagykorúság lelke, töltse be szívünket, töltse be életünket, családjaink életét, hogy hitünk szerint éljünk, és hitünkről tanúságot tudjunk tenni. Isten szent lelke tanítson bennünket új módon látni, segítsen bennünket új módon megérteni a tőle kapott életet, hogy mindig az igazságról tudjunk tanúságot tenni a világban. Hangzottak el a főpásztor szavai, aki a birmálkozókat a hitvalló életre buzdította. Tanúságot tenni pedig az fog tudni, aki belsőleg is elrendezi az életét. Ez a belső elrendezés jelenti a napi imádságot, jelenti a vasárnapok parancsolt ünnepek megszentelését, a szentségekhez járulást, jelenti azt, hogy törekszem arra, hogy egyre inkább megszeressem, amit az egyház tanít, amit Jézustól kapott, és azt az életemben megvalósítsam. Azt fogjuk megvalósítani, azt fogjuk megélni, amit igazán szeretünk. Szívből kívánom, kedves birmálkozók, hogy ti mindig éljetek Isten szeretetében, mindig törekedjetek arra, hogy amit megtanultatok, amit megértettetek, aminek világos meglátásában a Szentlélek maga segített benneteket, az egész életetekben szeressétek és valóra váltsátok. Spányi Antal püspök a szentbeszéd után kézrátétellel és a kriszmával való felkenéssel kiszolgáltatta a birmálás szentségét, hogy a Szentlélek működésével, ajándékaival és irányításával a fiatalokat elevenebb kapcsolatra, szorosabb egységre vezesse Krisztussal és egyházával.